Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogos videóban, és a mai napon ismételten több minden fog történni, ezért is gondoltam, hogy akkor rögzítem a mai napot. Már úgymond el is kezdődött számomra, mert korán reggel kivettem a kovászt, amit még tegnap este megetettem a hűtőből, és bekevertem, vagy hát elkezdtem bekeverni, már az első hajtogatáson túl vagyok, és még vissza van 3 hajtogatás. Összesen ugye ez egy ilyen, hát ez legalább egy 4 órás folyamat ugyebár, hogy amíg foglalkozok vele, és utána félreteszem, hogy megkeljen estére, mire kisütöm. Most ráálltam erre, hogy előző este etetem a kovászt, egy kicsit hagyom, hogy a pulton elkezdjen kelni, és utána berakom a hűtőbe. Ez most úgy egész jól bevált, mert így legalább másnap estére van friss kenyér. És azzal is kísérletezek, hogy nagyobb mennyiséget csinálok most. Eddig kb. Ilyen fél kilós kenyereket sütöttem, és most egy picit, egy ilyen 20%-kal megemeltem az arányokat. Amiket eddig sütöttem, rendben voltak, nem voltak annyira levegősek vagy puhák, mint az előző kenyerek, de úgy érzem, hogy jó úton haladok, hogy kitapasztaljam, hogy miből mennyi mennyiségre is van szükség. Hát meg ugye most, hogy jönnek a hidegek, ez is egy kicsit felborítja azt, hogy itt milyen hőmérséklet van a konyhában, és hogyan is kell a kenyér. Na mindegy, de számomra ez egy izgalmas folyamat, hogy így tudok vele kísérletezni. Tehát eddig nem sütöttem olyan kenyeret, amit nem lehetett volna megenni. És szerintem ez a lényeg. Szóval most is egy nagyobb kenyeret csinálok, és azóta vettem már ilyen szép szakajtókat is, amiben keleztem a hűtőben. Úgyhogy azt is már többször tudtam használni, és most is látni fogjátok majd, amikor használom. Na de a lényeg, hogy igen, kenyeret is fogunk sütni, de nem csak erről fog szólni a mai nap, ugyanis most azzal fogjuk inkább kezdeni, hogy ebédet csinálok, ugyanis eddig ilyen játszós ruhában voltam, mert takarítottam, pakoltam, meg ezt a kenyeret is ugye piszkálom itt közben, majd amikor elmegyek a Lidlbe, akkor majd átöltözöm, de a lényeg, hogy úgymond a fő esemény az az ebéd lesz, amit elkészítünk, egy garnélás risottót fogok csinálni. Hogyha az készen van, akkor utána iszunk egy kávét, és elszaladok a Lidlbe. A Lidlbe most, hát azt mondom, hogy 90%-ban inkább ilyen spice feltöltés, kamrafeltöltés miatt megyek, tehát olyan dolgokat fogok vásárolni, de természetesen egy-két ilyen alap dolgot is veszek, amit úgy általában is szoktam, csak most úgy jól átnéztem mindent, hogy mi az, ami már fogyóban van, vagy teljesen elfogyott, és nem találtam, vagyis nincsen a Spice-ban, úgyhogy most ezeket szeretném pótolni, és időre vissza is kell érni, mert a Kiflitől is rendeltem, ugyanis egy-két napja néztem csak így random rá a Kiflis applikációra, ezt így szoktam néha, meg hát tudjátok jól, hogy nem most rendeltem először, és azt láttam, hogy van 3000 forint kredit a számlámon, most, vagy a profilomban, nem tudom, hogy mondjam. Természetesen az is van, hogy most ezt rövid időn belül fel kell használni, és akkor gondoltam, hogy jó, akkor a Kifliről is rendelek, csak is ilyen tartós élelmiszereket, amiket amúgy máskor is rendeltem már, tehát legfőképpen onnan tésztákat rendeltem, meg egy-két konzervet, de ki kellett ugye jöjjön a 12 000 forint, mert az alatt nem szállítanak, de így legalább levonódott belőle 3000 forint, szóval szerintem ez így most tök jól megérte. Tehát ezek alapján megyek most a Lidlbe is, hogy tudom, hogy a Kiflitől mi fog jönni, úgyhogy ez fog történni még, illetve sütni is fogunk egy sütit, ugyanis most a net, hát nem azt mondom, hogy tele van, de 3 olyan leányzónál is láttam, akiket követek Instán, akik itt sütnek, főznek, láthatatlan almás sütit. Én ezt legelőször a Havasi Dóránál láttam, viszont azóta a Bebe Piskótának is jött ki videója, és volt egy másik lány, aki meg körtével csinálta meg, szóval én a Havasi Dóra receptjét fogom követni, mert nagyon tetszett, hogy azon kívül, hogy almát kell pucolni, és az a leghosszadalmasabb idő, amíg ugye foglalkozni kell vele. Nagyon tetszik maga a sütemény, hogy halál egyszerű almás sütiről van szó, és hát ősszel ez így nagyon jó is szerintem. Tehát mindenképpen szeretném ezt kipróbálni, úgyhogy amiatt almát vennem kell, mert azért kell hozzá egy jó adag alma. Meg amit még estére megcsinálok, az ismételten ez a csirke felvágott, amit már láthatatok egy másik videóban is, tehát minden lépését most nem fogom megmutatni, de azért gondoltam, mutatom, hogy ez is fog készülni ma, szóval elég sok minden fog történni. A lényeg, hogy akkor az ebéddel fogjuk kezdeni.
Elővettem a fagyóból a kis garnéláimat. Ezeket már láthattátok másik videóban, mert csak is a metróban szoktam ezt venni, vagy nagy ritkán Ázsia boltban, hogyha ott vagyunk. Tehát egy évben 2-szer, meg kb. Annyiszor megyünk a metróba, vagy max. 3-szor. Ott szoktam venni ezeket a garnélákat, amik még rajta van az a páncélja, páncélnak hívom most, tehát ki kell pucolni teljesen. Én ezt jobban szeretem így, még hogyha ez macera is, de sokkal jobb íze van ennek a ráknak szerintem, mert nem olyan kis pici, tehát tényleg érezni a finom rákhúst, úgyhogy kivettem a fagyóból most egy annyi adagot, amire úgy gondolom, hogy szükségem van, és ezt most egy picit ilyen langyos vízben felolvasztom szinte teljesen, és akkor el tudom kezdeni leszedni a héját. Már másik videóban láthattátok, ahogy ezt pucoltam, tehát most nem fogom mutatni az egész folyamatot, de max. 1-2-t megmutatok, hogyha valaki azt a videót esetleg nem látta. Úgyhogy ez fog most történni, hogy ezeket mind megpucolom, és utána jó alaposan kifacsarom belőle a felesleges vizet, tehát törölgetem szárazra, és majd utána fogjuk ezzel kezdeni, hogy ezt kisütöm. És azt félretesszük, és utána jöhet a rizs. Na de ne szaladjunk ennyire előre, szóval akkor most kezdjük el ezt megpucolni. És most pont lesz annyi időm, míg ezeket megpucolom, hogy kelljen a kovász, vagy hát amit már bekevertem, és hogy újra hajtogathassam. Úgyhogy azért is sietek, hisz most itt tepecselek a rákkal, és nem szeretnék úgy kenyeret gyúrni, hogy nem tudom, előtte pár pillanattal rákokat pucolgattam. Úgyhogy igyekszem, hogy ezzel végezzek időben, és akkor pont hajthatom a kenyeret. És ugye ezáltal, hogy ezt így felolvasztom, legalább 3-szor átmosom, csak ennél a folyamatnál, és akkor utána, azután is mindenképpen meg kell mosni, miután így kiszedtétek belőle a nem kívánatos dolgokat. Jó alaposan át kell mosni, és akkor utána lehet szárazra törölni. Most nekem ehhez, hát szerintem, vagy lehet, hogy még soha nem is vettem risotto rizst, csak sushi rizsem van most hozzá, ami ilyen kerekszemű. Szerintem ehhez ez illik a legjobban, tehát hogyha most jázmin rizssel csináljátok, persze biztos, hogy azzal is meg lehet enni, de szerintem ide fontos, hogy olyan rizs legyen, ami ugye ragacsos állagú, tehát mindenképpen az a fajta szükséges, tehát vagy kerekszemű sushi rizs, vagy risotto rizsre van szükség. Csak már úgy vagyok vele, hogy már nem tudom, már egy 4. féle rizs legyen itthon. Van itthon baszmati rizs, van itthon jázmin rizs, van itthon sushi rizs. Már úgy érzem, hogy ennyiből már kéne tudni enni valamit, szóval amúgy sem nagyon lehet venni így itt, nem tudom, Lidlben, meg hasonló, max, hogyha vannak ilyen olasz hetek talán, de nem rémlik, hogy úgy láttam volna, de akkor meg az is úgy be van limitálva, hogy akkor a risotto rizst is csak risottóhoz lehet enni. Na, mindegy, szóval igyekszem nem túlzásba vinni ezeket az alapanyagokat itthon, de persze majd most látni fogjátok, hogyha elmegyek a Lidlbe, hogy mi minden hiányzik, ami azért jó, hogyha van itthon, hogy könnyen lehessen kitalálni azt, hogy mi legyen az ebéd, vagy hogy nem mindig kelljen annyi mindent cipelni a boltból, és hát ezek meg ugye elállnak, úgyhogy azért is akarom most egy kicsit feltölteni a spájzt, hogy most nem azt mondom, hogy karácsonyig, de hát most már szinte mondhatom azt is, hogy karácsonyig ne kelljen menni ilyen alap dolgokat venni, főleg amik ilyen sütéshez kellenek majd. Kis, nem tudom, lassan 2 hónap múlva karácsony van. Lehet, hogy mire kijön ez a videó, 2 hónap múlva karácsony van. Na mindegy, szóval már igen fura, hogy ezen kell gondolkodni. Mindjárt végzünk is itt, és akkor lehet ezeket szép alaposan átmosni, és megszárítani. Hát igen, az biztos, hogy a risotto alapban nem egy gyors étel, de hogy ezzel a rákkal én nem gyorsítom a folyamatot. Na de akkor most ezzel itt végeztem. Átmosom, megszárítom, vagy hát szárazra törölgetem, és akkor megyünk a főzőlaphoz. Tehát a garnélával fogjuk kezdeni. Ide megy egy pici só, egy kis chili. Én ezzel szoktam így szépen átsütni, amíg
el nem készül, igazából tényleg addig kell csak várni, hogy így felkunkorodjon, és hogyha szeretnéd, egy picit oda pörzsölheted, én is szoktam ezt csinálni, és hogyha készen van, akkor kiveszem, és ugyanebbe a kis wokba jön majd a rizs az alaplével, és hát akkor kezdődik a folyamat, hogy szépen lassan főzzük a risottót, és a legvégén, amikor készen van a rizs, akkor keverem bele vissza hozzá a garnélát. Na és akkor ettől a ponttól kezdve már nem is fogom sózni, hisz az alaplében is van só, illetve parmezán is fog belekerülni, tehát nincsen szükség rá egyáltalán, én szerintem, de természetesen hát kóstoljátok majd időközben, hogyha csináltok ilyet. A lényeg, hogy most először egy kicsit így lepirítom a rizst, és akkor fokozatosan jöhet rá az alaplé, így szépen adagoljuk, és akkor a legvégén a garnéla, illetve egy kis vaj, és természetesen parmezán, amit nem kell sajnálni. Ja, és még annyi, hogy én ilyenkor direkt csak 2 adagot csinálok, hogy egy evésre el is fogyjon, hisz szerintem a risotto az akkor finom, amikor éppen elkészül. Másnapra ugye nagyon összeáll, tehát nem ugyanaz az állaga, mint ami kéne, hogy legyen. Ízre biztos finom, csak állagra azért mégsem ugyanaz, úgyhogy ezért én ebből mindig csak 2 adagot csinálok egyszerre. Na hát közben megjött a kifli, megebédeltünk. Bepakoltam a mosogatógépbe, illetve most megcsináltam az utolsó hajtogatást a kenyérnél, úgyhogy az most már csak kell szépen. És gondoltam, akkor gyors nézzük meg, hogy mi jött a kiflitől, és utána szaladok is a Lidlbe bevásárolni. 2 darab pennetészta. Nagyon sok mindent rendeltem a Kitchen márkától, nekem ezek bejöttek, nagyon tetszik, jó a tésztájuk, úgyhogy nagyon szeretem. 2 tészta, ami ilyen farfalle, tehát ez a masnis tészta, illetve egyet, aminek most megint hirtelen nem tudom a magyar megfelelőjét, de amit általában pörkölthöz szoktunk enni, úgyhogy ilyenfajta tésztát vettem. Ez a fajta. Egy spagetti. Még a múltkori vásárlás óta, ami hát nem tudom, hónapokkal ezelőtt volt, azóta megtartottam ezeket a papírzacsikat, és amikor jött a futár, akkor odaadtam neki. Most megint van 4. 2 darab a szokásos zabitalból. Ezt a fajta zabitalt, mint tudjátok, én nagyon szeretem, úgyhogy ha a kiflitől rendelek, akkor 99%-ban ilyen mindig kerül a kosárba. És akkor vettem baszmati rizst, kuszkuszt,
még van itt egy tészta, ez meg ilyen linguine, tehát ez a lapos spagetti tészta, legalábbis én így hívom. 2 konzervet ebből a tonhalból, amit már múltkor is rendeltem, közelebb rakom egy kicsit. Most már így jól ide süt a nap, szóval 2 darab konzerv, ezt múltkor is rendeltem már, és ez nagyon finom volt. Egyrészt ez a méretű konzerv, ez 140 g, és ez kettőnknek egy évésre tök jó, hogyha ilyen tonhal salátát csinálok, és nem az a nagyon ilyen pépes fajta tonhal, hanem inkább ezek a szép tonhal szeletek vannak benne. Akkor csicseri borsóból 2 is vettem, mert mint tudjátok, a Lidlben nem lehet kapni, és most úgy voltam vele, akkor rendelek innen. Múltkor az Aldiban vettem, tehát van a közelben, hogyha nagy szükség van rá, de most mivel rendeltem a Kiflitől, ezért gondoltam, akkor kerüljön ilyen is a kosárba. Akkor tészták még, 2 vettem ebből a rámen tésztából, mert 3 darab van egy csomagban, és mi 2-en vagyunk, tehát 2 egyszerre elfogy, már mint 2 ilyen kis csomagolás, ami egy ilyen csomagban van, most ezt jól megmondtam, de a lényeg, hogy így akkor 6 darab van, tehát 3-szor tudunk enni belőle. És vettem ilyen szobatésztát is, ebből csak egy csomagot vettem, mert ebből 4 darab ilyen kis csomag van, mert ezek a tészták ugye így előre le vannak adagonként csomagolva, és akkor azért mondom, hogy 4 darab van benne, szóval így 2-szer tudunk enni. És vörös lencsét is vettem, és akkor azt hiszem ennyi is a Kifli bevásárlás, és akkor így, hogy volt a 3000 forint kedvezményem, így 9500 forint körül fizettem most itt mindenért. Lehet, hogy valahol sokkal olcsóbban is be tudtam volna szerezni ezeket a dolgokat, de ez most így volt a legegyszerűbb. Nekem ez így teljesen megérte. Úgyhogy most picit megpróbálom ezeket elpakolni, de nem teljesen, hisz majd amiket a Lidlben veszek, azok is a legtöbbje az ilyen tartós élelmiszer lesz, és úgyis akkor át kell gondoljam majd, hogy a Spice-ban hogyan pakolom el a dolgokat, vagy hogy itt a konyhában is a felső polcokra mi fog kerülni, úgyhogy most csak egyelőre így félreteszek mindent, és akkor jelentkezem, amikor visszaértem a Lidlből. Na, meg is jöttem a Lidlből, és gyors mutatom azt a pár terméket, ami hűtött áru, és akkor minden más, ugye ezek a tartósabb élelmiszerek. Szóval vettem 2 vajat, ezt a sima Lidl márkás pilos vajat, ebből vettem 2, csak a szokásos áfonyát, illetve a mangót, ami fagyasztott, mert ez most pont teljesen elfogyott itthon, és amúgy meg így felvágottak zöldségek miatt a következő pár napban nem nagyon mennék a Lidlbe, de akkor, hogy legyen a reggeli zapkásához, vettem most ezeket, és ezt a 2 rakom is be a hűtőbe. Akkor folytassuk tovább ezzel a zacsival. Vettem egy csomag lencsét, 2 darab ilyen fehér táblacsokit, és ez kifejezetten csak is a sütik miatt, tehát amúgy mi így önmagában ilyeneket nem eszünk. Akkor egy holland kakaópor, darált mák, és egy kiló só, szinte tényleg már csak az van, amit így oda szoktam tenni magamnak a főzés közben, úgyhogy mindenképpen kellett pótolni, mert fogy rendesen. Amit vettem még az búzadara, ez egy Jolly Joker, hogy ha van otthon, mert grízes tészta, tejbegríz és túrógombóc tökéletes. 3 halál egyszerű édesség pikpak megvan, akkor egy kiló liszt, egy másik kiló az van itthon, de általában mindig úgy szoktam csinálni, hogy egy 2 kiló legyen itthon, hogy ne kelljen olyan gyakran menni érte. Akkor egy kiló cukor, és most ezt a sima A-minőségű rizst pótoltam, mert mint beszéltük ebéd közben is, vagy ebédfőzés közben, hogy baszmati rizs, sushi rizs, ezek vannak még itthon, illetve vettem is a Kiflinél baszmati rizst. Akkor konzervek, 2 darabot vettem ebből a darabolt paradicsomból.
ez mindenre is jó. Nem akarom most így külön mondani, hogy miből mi lesz, mert azt úgy nem tudom előre, csak tudom, hogy ezek, amiket most vettem, ezek olyan annyira alap élelmiszerek, amit én szeretem, hogyha van itthon, mert akkor lehet, hogy könnyebb kitalálni azt, hogy mi legyen az ebéd, vagy ha nem terveztem úgy igazán semmit, akkor pikpak össze lehet dobni valamit, hogyha vannak így ezek a fajta alapanyagok itthon, akkor kukoricából 2 vettem, a kukoricakonzervből, mert ez ugye salátákhoz is tök jó, akkor egy vörösbab konzerv, mert egy másik van még itthon, akkor vettem mogyoróvajat, ez az üveg, hát a múltkori üveg, nem tudom, 1-2 hete fogyott el, nem azt mondom, hogy ez fél évig kitart nekünk, de kb. Egy fél évig fogyasztjuk, mert egyrészt vagy, hogyha nagyon megkívánjuk azt, hogy ilyen mogyoróvajas lekváros toasztot együnk reggelire, vagy az ilyen ázsiai ételekhez szoktam még rakni, illetve süteményekbe. Ja, és akkor itt van a jó pár alma, amit vettem. Ez most hirtelen nem is tudom mennyi, 8 darab alma, de ebből most hát talán egy ilyen 6 darab lesz felhasználva, 5-6 darab a sütihez majd, a többi meg akkor marad itt nasinak, 1-2 szem még van itthon, tehát itthonra is pótoltam, meg a süti miatt is kellett venni. És akkor az utolsó zacskó, ez most egy újdonság, mármint így a bevásárlós videókból kiindulva, amiket eddig láthattatok, mert ezt a high proteines műzlit, ezt még nem láttátok, ezt 1-2 hete kezdtük el venni, mert Ákos amúgy is rendszeresen szokott futni, járni, és most egy kicsit próbálunk arra odafigyelni, hogy több legyen a fehérje bevitel, és akkor gondoltuk hogy megkóstoljuk ezt, és amúgy ez nekünk nagyon ízlik. Ettől függetlenül csinálom a saját kis granolámat, de ez egy jó alternatíva, úgyhogy ez finom. Akkor, mint a granolát mondtam, hoztam haza egy zappelyhet, és akkor a fehér csoki párja, a fekete táblacsoki ugyanígy csak is a sütikhez, és még gyümölcs miatt a banán az, amiből most többet hoztam, mert, mint az előbb mondtam, a fehérje bevitelre figyel most az Ákos, és vett magának ilyen proteinport, és a reggeli ilyen sékhez használ mindig egy banánt, úgyhogy most egy kicsivel többet vettem, mint úgy általában. Még a sütik miatt egy ilyen élesztőt vettem, vagy hát 6 darabot, mert 6 darab van benne. És akkor fűszerek, és akkor meg is vagyunk, mert tényleg viszonylag sok mindenből szinte teljesen kifogytam, vagy kb. Ilyen 1-2 táskanálnyi van belőlük. Szóval vettem piros paprikát, ezt az egyszerű csemegét, hazánkkincsétől, akkor fokhagymagranulátumot. Most ezt a nagyobb kiszerelést vettem, mert úgy vettem észre, hogy ez jobban fogy, mint akár bármelyik ilyen zöld fűszer. De ettől függetlenül vettem kakukfüvet, bazsalikomot, oregánót és fahé a sütikhez, meg úgy mindenhez. Úgyhogy ez lett volna, mindjárt gyors körbenézek, jaj nem, megbújt egy zacskó. Vettem egy ilyen, minek hívják ezt, passzírozott paradicsomot, ezt az üvegeset, ez ugye ízesítve van egy kicsit, és ezt én nagyon szeretem, hogyha bolonyait, vagy ha csilisbabot csinálok, de van, hogy az indiaiba is ezt teszem, általában ezekhez szoktam szinte csak használni. Akkor vettem egy olajat, van egy fél üveggel, de azt már elkezdtem használni egy sós ételhez, amit abban sütöttem ki, és szeretném, hogy legyen itthon friss és tiszta, mert biztos vagyok benne, hogy most, hogy jönnek ezek a hűvösebb időszakok, én ilyenkor jobban szeretek fánkot sütni, és lehet, hogy fánk sütés lesz majd itt a közeljövőben, és akkor legyen itthon. És akkor az utolsó 2 dolog, az meg 2 tej. És most már tényleg vége. Úgyhogy ezt mind vettem most, ugye a gyümölcs meg a banán az nem tartós élelmiszer, de a többi az igen, és
hónapokig ki fognak tartani, tehát tényleg legközelebb csak is karácsony előtt szeretnék elmenni ilyen utánpótlásra, most ezzel bőven jól leszünk, hát a tészták is biztos vagyok benne, hogy lesz belőle olyan, ami még jövőre is megmarad, de szeretek ebből feltárazni, mert amúgy a tésztákkal sokszor vagyok úgy, hogy ha valami olyan ételt csinálok, amihez tészta kell, akkor mindig akkor döntöm el, hogy melyiket használjam fel, amelyikhez úgy jobban kedvem van, és szeretem ezt, hogyha van úgymond választási lehetőség, tehát hogy ne csak mindig, nem tudom, spagetti tészta legyen itthon. Na de, akkor ez amúgy összesen, és akkor ez így összesen 21.903 forint volt. A nagy dilemma még egy kicsit az lesz, hogy hogyan matekozom el, hogy mindenhova úgy elférjen, azok legyenek egy kicsit közelebb hozzám, vagy karnyújtásra, amit ugye gyakrabban használok, de ezzel most nem foglak titeket fárasztani, úgyhogy igyekszem egy kicsit most így elpakolni, és akkor nekilátunk a sütinek. Na hát itt is vagyok. Konkrétan eltelt egy óra, mire itt mindent elpakoltam, és egy kicsit átrendeztem a szekrényeket. Akik már régóta nézik a csatornát, ők tudhatják, hogy szerintem kb. Egy éve volt egy videóm, ahol az én úgymond kis spájzomat, vagy kamrámat berendeztem, vagy átrendeztem, átnéztem, szelektáltam. Itt a lépcső alatt van egy 4 fiókos kis szekrény, én azt hívom spájznak, úgyhogy igyekszem mindig mindent oda berakni, de most is a konyhaszekrény felső részeibe is kerültek dolgok, amire azt gondolom, hogy nem mindennapi élelmiszer, amit így elő kell kapjak, de én minden egyes menütervezésnél át szoktam nézni a dolgokat, hogy mi is van itthon, és akkor azt szerint csinálom ugye a menütervet, ezt már tudhatjátok. Na mindegy, szóval eltelt egy kis idő, úgyhogy kalkulálnom is kellett, hogy akkor hogyan folytassuk tovább, hisz almát sütünk, kenyeret sütünk, és a csirke mellett is meg kell még csinálni. Szóval úgy döntöttem, hogy az lesz, amit talán az előbb is mondtam, hogy összeállítom az almát, ez az almás sütit, és elnézést, Havas Dórának hívják, nem Havasi Dórának. Szóval az ő receptje alapján csinálom most ezt az almás sütit, a linkben, vagy hát a leírásban, bocsánat, megtalálhatjátok a linket. És hogyha az bent van a sütőben, mert az legalább megy egy órát a sütőben, 180 fokon, addig meg fogjuk csinálni a csirke mellett, és miután készen van a süti, csak akkor tudom berakni a kenyeret, de ez nem is baj, mert majd akkor, amíg a kenyér sül, addig van ideje az almás sütinek hűlni, hogy tudjunk még kóstolni egyet a videó végén. Szóval most az, hogy én itt elkezdem megpucolni az almát, ami egy jó, unalmas feladat, és felvágom minél vékonyabb szeletekre. Ezt most nem fogom nektek itt mind rögzíteni, de majd amikor ezt a masszát, amiben megforgatjuk, összeállítom, azt majd akkor mutatom részletesebben, hogy a recept hogy is mondja, hogy kell csinálni. Szóval, akkor nincs más hátra, mint hogy én ezt összevágjam, úgyhogy érkezem is, hogyha ez készen van, és neki látok a masszának. És közben észrevettem, hogy a mikrofon nem volt bekapcsolva, úgyhogy úgy indítottam itt el a sütikészítést, hogy nem vettem hangot egyáltalán, közben meg magyaráztam itt nektek. Szóval a lényeg, hogy össze van szelve az alma, ráfacsartam egy citromnak a levét, és most összeállítom a masszát, közben már megy a sütő, melegszik, hogy amint itt összekevertem mindent, akkor mehessen is a tepsibe, és be a sütőbe, és igen, azt sem mondtam, hogy közben újra játszóruhában vagyok, mert ilyenkor, ha a konyhában vagyok, nekem ez a legkényelmesebb, mint hogy most nem tudom mennyire ki legyek öltözve, de nem is ez a lényeg, hogy én hogyan vagyok kiöltözve, hanem hogy miket eszünk és sütök, főzök. Úgyhogy már összekevertem a tojást, a vajat, a cukrot, felhabosítottam, és akkor most mehet bele a többi hozzávaló.
sütőpapírt már raktam rá, és azt nem tudom, hogy most mondtam-e, hogy ez 5 darab alma összesen. Ilyen amúgy ez a új recepteknél, amikor új sütit csinálok leginkább, hogyha sütit, hogy oké, hogy megvan a recept, és ő megírja, hogy mekkora tepsire van szükség, de hogyha nekem olyanom nincsen, akkor az első alkalom, amikor megsütöm, akkor mindig ilyen lutri, hogy most elég magas lesz-e, nem lesz túl lapos, de adok neki egy esélyt, mert hogyha lapos is, ha az íze jó, akkor olyan mindegy. És most itt a nagy magyarázás közben rájöttem, hogy ezt kb. Egyesével kellett volna ide berakosgatni az almát, és nem beborítani csak. Na mindegy, ilyen ez, hogy közben magyarázok is, meg mindenhol jár az eszem, meg az agyam, és nem követem a receptet. Na de hát most jól lenyomkodom, és akkor talán így is jó lesz. Szerintem egész jó ez a méret. Most még akár amúgy, nem tudom, 2 almát is ide belevághattam volna, de akkor meg lehet, hogy maga a massza, amit ugye kikevertem, az nem elég. De minden masszát kiszedünk innen. Na és akkor így néz ki, ennyire telt meg. Természetesen ezeket a kis pöcköket leszedem, és a maradék sütőpapírt levágom. Megy a sütőbe, és meglátjuk, hogy hogyan sikerül. Izgatottan várom, hogy jó legyen a lényeg, hogy finom legyen, aztán már olyan mindegy, hogy hogyan néz ki. Na hát elérkezett végre az idő, kihűlt, úgyhogy ki is szedem a formából, és akkor meg tudjuk kóstolni. Igen, már most látom, hogy nem ugyanolyan magas lett, mint amit a lányok csináltak a videójukban, vagy a recept alapján, de egyáltalán nem probléma. Abban bízom, hogy mindenhol átsült, és hogy finom lesz az íze. A baracklekvár a tetején is viszonylag megszilárdult, azt még kicsit langyos, amíg még kicsit langyos volt a süti, akkor kentem rá. Természetesen anyunak a házi baracklekvárját használtam. Hát nem is tudom, milyen szeleteket szeljek, most szelek ilyen kisebbeket. És akkor meg is nézzük, hogy milyen a belseje. Na, mit gondoltok? Szerintem annak ellenére, hogy lapos lett, tök jól átjön ez a kicsit láthatatlan dolog, amiről beszélnek, miközben a sütit csinálták. Kinézetre nekem nagyon tetszik, úgyhogy most nincs más hátra, mint hogy megkóstoljuk. Ó, nagyon szuperül lehet szelni. Tök jó. Nagyon jó illata van. Ez brutál jó. Ez nagyon finom. Én nem tudom, hogy ti csináltatok-e már valaha ilyen fajtát, vagy ilyen almatortát, de ez nagyon jó. Olyan jó ez a kicsit savanykás alma, meg amúgy a savanykás baracklekvár. Ezzel az édes tésztával nagyon jó párosítás. És amúgy tényleg szépen lehet szelni a villával, tehát egyáltalán nem kell erőlködni. Ez tök jó. Én nem is tudom, hogy eddig én ezt miért nem láttam ezt
ezt a receptet, de ezt biztos, hogy fogom most még csinálni itt az őszi, akár a téli időszakban is, mert azon kívül, hogy igen, az almával itt pepecselsz, mire felvágod mindegyiket, de szerintem így utólag ez tök jól megéri, mert amúgy meg nem egy bonyolult dolog összeállítani, úgyhogy tök boldog vagyok, hogy ez ilyen finom lett. Hát és akkor ezzel a sütivel ennek a napnak is vége lett. Igaz, még nem vacsoráztunk, de amit láthattátok, megcsináltam a kenyeret meg a csirkét is közben, és azok is tök jól sikerültek. Úgyhogy abból fogunk majd vacsizni este, meg hát zöldségek, meg hasonló. De remélem, hogy ismételten tetszett nektek ez a fajta videó. A múltkorit is nagyon szerettétek, úgyhogy örülök neki, hogy az ilyen kicsit, nem tudom, hogy egyszerűbb, lazább videók, ezek így tetszenek nektek, úgyhogy ismételten megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnél lemaradni videókról, mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!